Martin! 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 Kicsim! Jól van, jól van. Jól van, jól van. Jól vagy. Igen. Jól vagy. Igen. Nem sebesültél meg? Mutasd. Igen. És te? Igen, jól van. Martin, ha nem találtalak volna meg, belehaltam volna. Jól van, semmi baj nincs. Monita, nem lesz semmi baj. Nem értem, hogy zuhanhatott le a repülőgépünk. Kicsim, a GPS rendszer bedöglött, az IPS sem működött, lezuhantunk, mint egy zsák. Nyugi. Hol vagyunk? Az utolsó adat szerint 50 kilométerre a Passanegrete nevű repülőtértől. Az Isten háta mögött. Nyugi. Tudtam szólni a központnak. Küldtem vészjelzést. Megadtam a pozíciót. Bármikor érkezhet segítség. Biztos, hogy meghallották? Nem, kicsim, nem. Akkor miért nem szólsz nekik azon a rohadt rádión, Már szóltam, mielőtt a értünk? keresésedre indultam, de a rádió süket, Monita. Most mit csinálunk? Először is megnyugszol. És aztán? Ennivalót keresünk és kunyhót építünk éjjelre. Jó, és aztán? Hálát adunk az égnek, hogy élünk. Én ebbe beleőrülök. Gyere ide. Hagyjál! Mi bajod van? Nem felejtettem el, hogy mi van Konstanzával. Semmi közöm már Konstanzához. Tényleg? Láttalak benneteket az ágyban. Semmi közöm nincs már Konstanzához, De Monika. van, csak nem emlékszel, mert az a dög elkábított. Igen, elkábított valamivel, és nem emlékszem semmire, mert nem történt semmi a világon. Bíznod kell bennem. Gyereketek lesz. Hazugság, Konstanza találta ki. És ha igaz? Ha a DNS-teszt igaznak bizonyul, és tényleg én vagyok az apa, akkor sem érdekel, mert most fontosabb dolgokkal kell foglalkoznom, Monita. Kicsim, könyörgök. Erről van szó. Haza akarok menni és boxolni Tigris Akuna ellen. Monita. A cipőm, azt hittem már elvesztettem. Elég volt. Hová mész? Hová mész? Kunyhót építeni, vagy nem? Itt töltjük az éjjel. Rendben van, segítek. Mit képzelsz? Mit képzelsz? Tévedsz. Magamnak építek kunyhót. Ha akarsz, akkor építs magadnak. Nem osztozkodom veled. Értetted? Á, francba. Ha félretennéd a büszkeségedet, együtt jobb kunyhót is építhetnénk. Az én kunyhóm szép és tökéletes, Martin. Milyen szép kunyhó. Ne hízeleg, nem dőlök be. Egyedül alszom a kunyhómban. Ha a tiéd valami kis vacaka... Na, mit szólsz? Vacak mi? Az én kunyhóm cuki. A tiéd meg inkább... mindegy, az ronda. Látszik, hogy francos környéken laksz. Hát azt el kell ismerni, hogy a tiéd cuki és csili-vili, mint laboka. És el kell ismerni, hogy jól megoldom az ilyen helyzeteket. Kicsim. Tudod, hogy szeretlek, ugye? Persze, hogy tudom, úgyhogy figyelj. Bevallok valamit. De nem akarom visszahallani.
Ki pletykálna az őserdők közepén? Mondhatom egyenesen? Mondjad. Volt egy cserkész szerelmem. És? Csókolni nem tudod, de kunyhót építeni zseniálisan. Hová mész? Ennivalóért, de csak magamnak. Monita, ez a nászutó. Ha csodás, kíváncsi vagyok, hogy mit tervezel az ezüst lakodalmunkra. Siralmas. Dale,